nagyon izgalmas lesz, olyan egyenesek lesznek. Milyen terve van a fennvalónak velünk? De jó Isten, még mennyi van hátra? Csapolj bele, ahogy Borát mondta. Akkor Igorszkája utca 69/13-ra. Jó lenne előzzünk, csak ott van egy handle. Hi! Alpár! Tadám! Hova eljöttünk, hé? Az olyan, mint az Alpár, csak túlpárni. Látjátok? Nem adnám semmiért egy vékas suhat magyaró is. Salam aleikum! Kazaksztán! Kazahsztán! A gyöngyvirágos bárány lelkét bekarcolja. Csatornázásból nem vagytok csillagos tízesek, bátyáik. Kaptam egy gyermeket. Jó reggelt! Üdv innen Atirauból. 2 napot voltunk itt, most pedig indulunk Aktobébe, sivatag, sztyeppe, minden játszik, nagyon izgalmas lesz, olyan egyenesek lesznek. Lehet, hogy eső is lesz, na mindegy, mutatom gyorsan a reggelit, és utána indulunk is. Nincsen szalma krumpli, csak steak krumpli. De ami a legjobb, narancslé, joghurt és dupla espresso. Na csumi-csumi! Na, hölgyeim és uraim, ez itt egy lift, ha hiszitek, ha nem, azt, ahogy nézünk ki, már egy szett cuccot levittünk, és most pedig jön a következő szett. Hamar intézzük el az elintézni valót, utána pedig sorry, we are bringing out the bags and after I come back and leave the key and I pay, okay? Amúgy csak ajánlani tudjuk ezt a Grand Hotel 4 csillagot. Tényleg nagyon jó. Itt vannak a gépezetek, a gépsárkányok, és amúgy elég korán van, 7 óra valamennyi. Goodbye Atirau, it was a pleasure. Akarom mondani, egy élmény volt. Szia Atirau! Nem tudom, még valaha jövök-e ide hozzád, de tetszettél, jó kis város. Na szóval vagány volt, szép volt, pihentünk, mostunk, vágtunk, egy kicsit sétáltunk is. Hát bocsi, hogy a tegnapi rész nem lett olyan nagyon izgalmakadús, de vannak ilyen napok, meg olyan napok. Na, nem olyan kicsi ez a város, ez az Atirau. 200 000 durván. És ez nagyocska. Nekem kisvárosi csórónak. Amúgy rengeteg olajuk van, meg vannak mindenféle fémeik is, amiket bányásznak, meg ilyesmi. Például nagyon sok króm bányájuk van. Ezek a ferró, ércek, fémek, valami ilyesmi. Nem tudom pontosan, csak a tegnap egy kicsit még dokumentálódtam. Testvéreim az útban, végre kiveregettük. Végre kiverekedtük magunkat Atirauból, és úton vagyunk Aktobébe, ahogy már említettem, ma nem hiszem, hogy olyan nagyon izgalmas szakaszok várnak ránk, bár sose lehet tudni, hogy milyen terve van a fennvalónak velünk. A kalandunk merre alakul, de reméljük, hogy csak és kizárólag jó irányba. És tényleg ilyen nagyon lapos, nagyon sztyeppés, nagyon ilyen egyhangú tájra számítok, aztán nem tudom, hogy milyen lesz. Rohadt nagy ez a Kazahsztán, hogyha azt vesszük, tehát úgy képzeljétek el, hogy körülbelül, ha nem is teljesen, de kb. Egész Kazahsztán területe akkora, mint Európa. De komolyan, frankon, nézzétek meg a térképen. És itt Kazahsztánban igazából itt derülnek ki, hogy egy országnak mekkora távolságai vannak így várostól városig, komolyabb városig. És na hát ebből fogunk ma nektek egy kicsit megmutatni, úgyhogy mindenki készítse be a kedvenc piáját, kajáját, vagy vegye fel a motoros ruhát, sisakot, suppanjon fel ide mögénk hátra, és
tartson velünk a mai napon is, Aktóbébe. Ami viszont jó, tehát hogy nagyon sokat kell menjünk Kazahsztánba, oda is, vissza is, stb. Viszont tényleg ezek az üzemanyag árak, ezek fenomenálisak, tehát ilyen egy lej körül van körülbelül a gáz, tehát az autógáz, ez a GPL nálunk, és 2 lej 40 bani, meg ilyesmi, 1 liter benzin, tehát nagyon menő. Amúgy most pont per pill 92-es benzin van a Nordembe, Ragnarba, mondjuk jó régi, azért 92 óta nem csináltak új benzint. Na mindegy, a lényeg az, hogy nem volt 95-ös ott a tegnap előtt ott a kútnál, de ezt leszámítva egyelőre nem érzek semmi különbséget, nem hiszem amúgy, hogy ez a 3 oktán olyan sokat számítana, de ha majd ilyen 80-asakra, meg 85-ösökre kerülünk, akkor viszont a Jax garázs jó voltából van oktán boosterünk, és abból jó sok, tehát azt fogjuk használni, nem másért, csak hogy kíméljük a gépeket. Mesélte Attila, hogy olyan is volt, hogy ilyen 80-valányos benzinnel mentek a Dacia-val, és amikor leállítod, biztos megvan az idősebbeknek ez a feeling, mikor leállítod a motort, akkor még ketyeg egy kicsit, hogy csak azután áll le. Na hát reméljük, hogy Ragnarunk szereti ezt a benzint, mert ez van. Úgyhogy nincs más lehetőség, de itt még nem hiszem, hogy Kazahsztánban, a benzinek hazájába baj lesz ebből. Na, majd ha látok valami hegyet, mutatom, jó? Amúgy köszi a nagyon sok értelmes hozzászólást ehhez a kameraszöghöz, meg pozícióhoz. Valaki mondta, hogy engedjem lenne be a plexit. Hát én inkább akkor, mit tudom, növök még 5 centit hónapig. Nem, na, ez nem kívánságműsor. Ez az én kalandom, így néz ki, így kell nézni, ha tetszik. Na, ja, és még ott valaki írta, és nagyon jót nevettem rajta, hogy ő igazából 20%-ban a tájér van, és 80%-ban a dumám ér, úgyhogy köszi neked, barátom. Ez nagyon jó volt, feldobta a napomat úgy unblock. És még valamit akartam mondani, csak nem tudom, hogy mit. Ja igen, hogy jók ezek az ilyen egynapos pihenők azért, mert tényleg egy kicsit az ember tud rendezkedni a dolgai között, beszél a családdal hosszabban, meg ilyesmi. Viszont van egy hátulütője is, ugye, amikor ugye elcsillesztél meg minden, és akkor rágondolsz, hogy te jó Isten, még mennyi van hátra, akkor ugye kicsit úgy nem jött az este, hogy jaj, reggel megint kell menni, de most itt van megint a lábam között egy vas, egy jó nagy vas, és vissza van jöve megint a motoros kedvem, a kalandvágyam, meg mindenem, úgyhogy semmi baj, nincs más hátra, mint előre, jöjjön, aminek jönnie kell, hölgyeim és uraim, kereken 600 kilométerünk van még hátra Aktóbéig, a Nomád hotelbe fogunk menni, amúgy tényleg nagyon vagány volt itt minden, jó kaják voltak, nem mindig videózom a kajákat, ne haragudjatok, de úgy vagyok vele néha, hogy egy kicsi nyugi, együnk, ne kelljen mindig ott pörögjön a kamera, meg ilyesmi, de igyekszem azért megmutatni, hogy mit eszünk, hogy esszük, meg ilyenek, csak na, néha lesz olyan, hogy ez kimarad, de értsétek meg, hogy egész nap annyit megy a kamera, hogy kell spóroljak a pixelekkel, na, mert sose lehet tudni, válság is lehet, pixelválság. Na, de legalább száraz, nem sáros. Olyan hülyén csinálják, hát ott miért nem csinálnak ott meg egy sávot, ott, és akkor utána lehetne haladni, de gondolom annyit jártak földúton, hogy ez így nekik teljesen jó. Jaj, reggel dobott a YouTube egy ilyen kazak híradót, ügyesek vagytok. Vizezik az utat, hogy ne porozzon. Látjátok, azért kazak nép, nem bolond nép. Ja, elfelejtettem mondani a reggel, hogy csapolj bele, ahogy Borát mondta. Sajnos még nem találkoztunk vele. Többé valószínű, hogy nem is fogunk, de attól még. Amúgy kérdeztem itt a helyieket, hogy mi a pálya, és azt mondták, hogy ők annyira nem csípik Borátot, mert egy kicsit lejáratta az országukat, de különösebben nincsen bajuk vele. Még ilyesmiket tudtam meg, hogy az átlag fizetés az olyan 4 és 500 dollár között van egy hónapban. A lakásárak azok jó drágák, viszont az élet nem olyan drága,
ha már csak a benzinárból is indulunk ki. És esznek lóhúst, igen. Ha már így kérditek. Jó lenne előzzünk, csak ott van egy handle. Hát itt út sincs, vonal sincs, meg se tudnak büntetni. A bátyjának ott valami gebasz van. Hol lett a kereket, hé? Ja Istenem! Na, az cumella. Egy kicsit kanyarodjunk vissza ez a GPS témához az oroszoknál. Sokan írtátok, hogy offline térképet kellett volna tölteni. Hát az a helyzet, hogy le volt töltve, higgyétek el. Csak nem a térképet zavarják, hanem a térkép használatához szükség van a motornak a GPS koordinátáira, hogy el tudja helyezni ugye a térképen, valahogy így működik ez a dolog, és magát azt a jelet, a GPS jelet zavarják, tehát lehet neked offline térképed, online térképed valami, ja, és persze sokan írták, hogy itt be vagyunk rezerve, meg nem tudom mi, holott 20 évvel ezelőtt papírtérkép, ilyen, nem azzal van a baj, hogy A városból B városba hogy jutsz el, mert vannak táblák, ki lehet nézni, meg lehet kérdezni, hanem a városban, amikor egy spéci címre kell menjél, mit tudom én, az Igorszkaja utca 69/13-ra, akkor van igazából a baj, mert azt úgy már kicsivel nehezebb megtalálni. Na, de hát ez van. Ez is a kaland része, hogy feltaláljuk magunkat, eligazodunk így vagy úgy, úgyhogy keine Ahnung, ahogy mondja a német klasszikus. Említettem volt, hogy mennyire komoly teljesítmény lehetett hazajönni Szibériából, és annyira bizgerált a csőrömet ez a dolog, hogy az este, még ugye volt időm is egy pici, ennek is utána néztem, hogy ez kb. Hogy történhetett, mert nem tudom, biztos sokan tudjátok, biztos sokatoknak a felmenői is akarva, akaratlanul részt vettek ebbe a buliba. Tehát ott az első világháború utáni részre gondolok igazából, 18-tól arrafele, és utána néztem, hogy ez hogy történhetett, tehát hogy tudtak hazajönni, de nem úgy kell elképzelni, hogy na jó, szerusztok, én elmentem udvarhelyre, Szibériából, hanem tehát alapból azért vitték Közép-Ázsiába, meg Szibériába, nézzetek szét, sehol semmi, tehát magába Szibéria is, meg ezek a sztyeppék, tajga, meg ilyesmi, ez egy börtön. Tehát innen, hogy te hazajussál, azért kellettek oda skillek, meg tudás, meg tapasztalat, meg ilyesmi. Viszont ahogy olvastam, tehát volt olyan, hogy haza is vittek idővel embereket, vonattal ezzel-azzal. Volt olyan, akiket kiadtak munkaszolgálatra, hogyha szerencséjük volt, kaptak ételt, szállást, ruhát, stb. Ha nem, akkor ott lett a vége a történetüknek. Viszont volt, aki nem nyugat fele ment haza, hanem kelet fele, tehát elmentek még keletebbre az óceánhoz, és olvastam, hogy a Vörös Kereszt, meg ilyen humanitárius szolgálatok hajókat béreltek, hogy hazavigyék az embereket, tehát az is egy lehetőség volt, és volt, aki mondjuk elszökött 18-ba vagy 19-be, és mondjuk 20-ba, 21-22-be ért haza, közben megállt valahol, dolgozott, hogy legyen pénze tovább haladni. Volt, akik hónapokig vártak a vonatra. Fú, nem lehetett könnyű, se papírokkal, se felszereléssel, se GPS, se internet, semmi, csak maga az a vágy, hogy te igenis haza akarsz érni, és tényleg le az összes kalapokkal azok előtt, az emberek előtt, abból már senki nem ér szerintem, de aki ezt végigcsinálta, az azért nem gyenge csóró. Vagy a másik, ami még durva, hogy amire hazaértek ezek az emberek, Erdélyt már ugye Romániához csatolták, tehát effektív nem is abba az országba értél haza, ki tudja a szeretteiddel is mi lett, úgyhogy hát nem irigylem őket, vagy nem irigyelném őket, nem irigyeltem őket, fene tudja, de régebb azért kemény idők voltak, most pedig sírunk azért, mert nincs internet. Nézzétek meg, mi van ott a kocsin! Helikopter! Most azért is izgi, mert hogy június 12-14 Székelyudvarhely,
Heli and Adventure Fesztivál, overlander autók, helikopterezések, úgyhogy ha a környéken vagytok, mindenképp látogassatok el. Valami minimális belépő van, programok lesznek, jó kaja, meg minden. Lehet helikopterezni is. Lóri meghordoz úgy a környéken, hogy lefossátok a tangátokat is. Na, berakom ide a borítóját a rendezvénynek, aztán nézzetek el oda. Jaxi barátom a főszervező, úgyhogy biztos, hogy jó lesz. Na, helikopter, helikopter! Ja, ha már ilyen promotálásokban vagyunk, akkor lenne egy feladatom nektek, srácok. A Facebookon, hogyha megnézitek az oldalamon, megosztottam egy nyereményjátékot. Van ugyanis a Transil Motors motorkölcsönző, és van egy közös nyereményjátékunk. A lényeg az, hogy az eredeti bejegyzés alá kommenteljétek be 3 barátotoknak a nevét, jelöljétek meg, lájkoljátok be a Facebook oldalukat és az Instagram oldalukat, és június 15-én, nem tudom még hol leszek, de valahol fogok egyet sorsolni, ha összejön, és lehet nyerni 200 euró értékben, ha jól tudom, 2 napi motorvérlés Székelyföldön, úgyhogy szerintem megéri 2 bekövetésért és 3 ember megjelöléséért. Van esélye nyerni, CF motorjuk van, KTM-jük van, mindenjük van, amire szükséged lehet, és lehet egy jó csapatni Székelyföldön, úgyhogy hajrá! Facebookon megtaláljátok, csak az a kérésem, hogy az eredeti poszt alá kommenteljetek, kérlek, mert hanem akkor nehéz lesz nekem összeszedni itt a dolgokat. Rokkófény, ahogy akarod. Vannak itt még motorosok, hello! Hi, Alpár, good bike! Oda néz azt a gumit. We are going to Aktobe! El kellett öltözzünk, héme. Cug van. Fú a szél. De jó, haladunk, hál' Istennek. Szinte autópálya, sőt, autópálya tempózzuk a dolgokat. Haj, de jól esik ez a kabát, hé. Na srácok, mutassak egy kazakh közvécét az út szélén? Tadám! Tadám! Jó étvágyat, aki eszik, bocsi. Na, megálltunk egyet. Vegyük fel az esőruhát, mert ott arrafele már nem olyan bizalomgerjesztő a téma. Akkor inkább felvesszük, most itt le tudunk ülni, nyugodtan felvenni. És utána majd csapatjuk tovább. Tegnap kicsit matekeltünk, hogy és hova fogunk érni, és úgy számoltuk, hogy ha minden úgy megy, ahogy kell, akkor 7 nap múlva, tehát jövő csütörtökön érünk Dushanbébe, és akkor kezdődik majd aztán a Pamirra felmászás. Érdeklődtünk, hogy mi a helyzet, van-e nagy sár, javítják az utat, mi a helyzet, helyiektől is, Szergelytől is, Attilának egy ismerősétől ott Novosibirskbe, és mindenki azt mondta, sőt még a Dushanbe Bike-tól van egy ilyen Facebook oldaluk, minden motoros ott áll meg, Icsibuctól elkezdve mindenki, úgyhogy mi is ott fogunk majd megállni, hogyha szükséges, akkor gumit is fogunk cserélni, de nem tudom, mondjuk ezek a hosszú aszfaltos szakaszok fene tudja. Na mindegy, a lényeg az, hogy ott még megállunk, és onnan ugrunk neki a Pamirnak. Az
kemény lesz azért, hát ilyen 350, 250 offroad szakaszok lesznek, azt pedig muszáj megcsinálni, mert közötte, a két település között nincsen nagyon semmi. Sőt, Tadzsikisztán és Kirgizisztán között van egy 48 km-es senkiföldje szakasz, ahol aztán brutál menet van elméletileg. Attila már volt, úgyhogy én utána beszélgetek, meglátjuk, hogy mi lesz elméletileg. Na, mindenki meg tudja csinálni, mi is meg szeretnénk csinálni a Pamirt, mert az egy nagy, az is egy cél a bakancslistámon, úgyhogy mindenképp, hogyha csak nem történik valami olyan dolog, vagy időjárás, vagy valami közben nem szól, akkor mindenképp a Pamiron lesz a menet, plusz ott lesz a keresztelője Ragnarnak, úgyhogy no, gyertek szépen, kosztümbe, ügyesen, találkozunk ott. Hosszú ez a vonat. Valaki számolja meg, állítsa meg a videót és számolja meg, hogy hány vagon van. Én most nem fogom. Na, nem kell megmossuk a motorokat. És a motorokot se. Úgy nézem, hogy megmosódnak maguktól. De azon gondolkoztam, hogy szinte tényleg minden nap rajtunk volt az esőruha, és annak ellenére, hogy amikor indultunk el, vagy még Törökországba is néztük, hogy Kazahsztánban plusz 37 fok lesz, hát az valahogy elmaradt az a plusz 37, nem tudom mi lett vele. De most már ez van. Legalább nem izzadunk. Tudjátok, miért állnak így a lovak? Hát loadingolnak! Kezdtem kicsit aggódni, hogy 90 km-re van még az üzemanyag, hogy hol lesz egy benzinkút, de hála az égnek, hogy ott egy van. És most egyet tankingolunk. 92-es van. 226 ér. Mindegy mi az, csak adjanak valami benzint. Egy jó kis UAZ. Tankingoljunk egyet, szerintem most 15 bele fog férni. Na, aki keresni a WC-t, itt, azt se tudom hol a világ végén, annak mutatom, hogy ott van. Szóval hova eljöttünk, hé? Mondjuk én akár ott tudnék pisilni, de itt már ez a trend, akkor ide megyek. Mutatom nektek legalább, hogy mi a pálya. Alig fér bele a 15 liter, 14,6-nál már írta, hogy hoppá. Itt is egy másik budi. És itt még egy. Na, felkészültetek? Foglalti, ne? Édes Istenem. Fú. Belé találok ide esni. Ja, de 600 réteg cucc van rajta. Na jó, ezt nem mutatom. A WC olyan volt, amilyen, de lehetett fizetni kártyával, órával, és volt 95-ös is. Úgyhogy túlpár, most látom. Az olyan, mint az alpár, csak túlpár. Látjátok? Túlpár. Na, csinálnak velünk képet.
Yeah. Úgy. Goodbye. Úgy fúj a szél, srácok, hogy a GPS-t is átlósan mutatja, mármint az útvonalat. Igen, onnan csapja így. Na, vannak ilyenek, úgy látszik. Itt a kazakpuszta is tud meglepetést okozni. Nem romlott el a videó, nincsen semmi baj. Csak akarok mutatni egy izgalmasat, nézzétek mi van ott, egy domb! Ott van egy domb! Onnan kezdődik, látjátok? Hú, bakker! Nagyon uncsi ez a szakasz, de nincs mit csinálni, muszáj. Le van zárva a határ, kerülnünk kell. Ez van. Na hallám, mi lesz a lomb? A lomb, a domb túloldalán. Nézd meg, hogy megy felfele. Hú, egy nagy pusztaság. Nézzétek milyen érdekes? Ugyanaz vagyis a rendszám fel van írva nagyba is ide. Gondolom, hogyha összesározódik a kicsi, akkor legalább a nagy látszódjon, vagy fene tudja, hogy mi a célja, de hasznos. Még mindig van 272 kilométerünk, nincs eső, de olyan vagány kis arról fújó szelünk van, hogy váj, nem adnám semmiért, egy vékas suhat magyaró és. Azért nem kicsik ezek a kamazok, hé. Nézzétek meg, akkora kerekei vannak. Jó, egyet faljunk, nézzünk szét, pihenjünk meg, nyújtózzunk ki, azt valami lesz. Hello! Salam alaikum. Salam alaikum! Walaikum assalam. Salam alaikum! Kuda idünk? Vi Vengrie? Mongolia? Mongolia? Mongolia. Oké, assalamu alaikum. Salam alaikum! Kazakhstan. Kazahstan! Na srácok, megálltunk itt egy helyen, mert nagyon brutálisan fúj a szél, vettünk egy helyi limonádét és egy helyi csokit. Lássuk, hogy milyen a csoki. Amúgy itt vannak kaják is, majd berakom a videóba, de nem tudom, most már nem vagyok éhes, Attila se éhes, úgyhogy kicsit szusszanunk és megyünk tovább még 200 km. Az egy csoki bátyja, ezt nézd meg. Jól néz ki. Ott voltunk bent, ez egy ilyen, hát úgy hívják, hogy kemping, aztán a fene tudja, de volt ilyen kajálda, meg minden, volt WC-s néni, 50 tengéért lehetett ott hagyni a pisit, és azért is álltunk meg, mert közben itt történt egy kis, hát nem baleset, vagy igazából az történt, hogy Attila a reggel ott felejtette felét a dokumentumainak a szálláson. Szétszedtünk mindent tegnap előtt, hogy egy kicsit szellőzzön, száradjon, stb. És nem tudom, elfelejtette bepakolni, előfordul az ilyen, na mindegy. És szóltak a szállodából, hogy megtalálták a doksikat is. Az volt a durva, hogy olyan papírok maradtak ott, ami nagyon fontos, tehát az orosz
temporary import, amelyiket itt most minden országba kérik tőlünk. Úgyhogy muszáj volt valahogy megoldjuk, csak az a helyzet, hogy mi már akkor, mikor ezt észrevettük, kb. 400 kilométerre voltunk Atirautól, úton Aktovébe, és baszki, hol a kulcsom? És így nem nagyon tudtuk volna visszafordulni, amúgy is szar az idő, és hála az égnek, hogy az egyik barátunk, hát Attila személyesen is ismeri, én csak Messengeren, Facebookon, Whatsappon, Gábi, aki az Orosz Föderáció tiszteletbeli konzulja Romániából, az ő segítségével telefonon, meg Whatsappon, meg ahol csak egyszer értük, össze-vissza telefonáltunk és elértük a hotelt. Neki vannak kapcsolatai Atirauban, és valaki már elvette a hoteltől a doksit, és valószínű, hogy ma éjjel valamikor fogja hozni Aktobébe, ami 600x kilométerre van. Egy transzalppal valaki. Úgyhogy ezért jó, hogyha az embernek mindenhol vannak barátai. Úgyhogy köszönjük szépen Gábinak ezt a közreműködést. Nélküle is lehet, hogy valamilyen úton, módon meg tudtuk volna oldani, csak kellett volna várjunk mondjuk 3 napot, amíg odaér, nem tudom, XY a táskával, vagy a dokumentumokkal. Na, úgyhogy ilyenek történnek az úton. Reméljük, hogy többet nem szorulunk rá, de köszönjük szépen még egyszer Gabinak a segítséget. Nélküle ez nem jött volna össze. Na, megyünk tovább, még durva van 200 kilométer, és ott vagyunk Aktobébe a szálláson, csak közben úgy fúj ez a szél, hogy nagyon. Na mindegy. Ez is a kaland része. Ti addig is, ha segíteni akartok nekünk, iratkozzatok fel, osszátok meg, ha gondoljátok, támogassatok Revoluton, nem kötelező. De mindenképp dobjatok egy lájkot. Ukrán baszki. Az bizony. A transzalpos. És ő is ukrán. Egy Afrika Twinner. Hölgyeim és uraim, tartozom egy elnézéskéréssel. Nem másért, csak ketten is írták több százból, de akkor is, hogy egyszerűen nem tudják nézni az epizódokat, mert hogy olyan sokat káromkodok benne. Na, erre azért úgy reagálnék egyet. Mondtam, hogy poénosra veszem, hogy reagálnék egyet meg, de nem. Na, a lényeg, srácok, figyeljetek ide. 38 éves vagyok. Nem egy másodikos kis cserkészlány. Bár voltam cserkész annak idején. A lényeg, hogy akinek ez és ez a szintű káromkodás, kötőszó használat, meg mit tudom én, nem fér bele, semmi baj, emberek, nem muszáj nézni, nem szoktam nagyon durván káromkodni, csak hogyha tényleg valami nagyon durva van, és akkor is többnyire ki szoktam sípolni. Most, hogyha egy-két bazd meg benne marad, és az sérti mondjuk egyeseknek a lelki, vallási vagy bármilyen világocskáját, a gyöngyvirágos bárány lelkét megkarcolja, tényleg elnézést kérek tőle, de egyszerűen értsétek meg, hogy ez a true content, ez a valóság, ez jön ki belőlem, és ezt osztom meg veletek. Van, akinek tetszik, van, akinek nem. Kaptam egy olyan kommentet is, hogy ha még sokat kattogtatok a nyelvembe, mert nem tudom melyik epizódban csináltam egy ilyent, hogy akkor ő az összes ismerősének, meg az összes, nem tudom, YouTube felhasználójáról minden egyes videómat diszlájkolni fogja. Na, van ilyen is, hihetetlen, de komolyan, na hát baszkikám! Görges tovább, nézzed a Mária Rádiót, hallgassad a tévét, nem tudom, csinálj, mit akarsz, de nem kell ilyen dumák, fenyegetőzünk, hogy én diszlájkollak, meg mit tudom, hát nyomjad barátom, ha ettől neked kerek a világot, hajrá! Elfelejtettem nézni, bocsánat, mea culpa, na nem. Elértük az 5000-ig, sőt, már az 5048. kilométert. Haha! Na most már csak 20 000 van hátra, kb. De kiszámolja, ugye?
Lada Niva. Erről jutott eszembe, hogy Gerép Domi barátom mondta, hogy nagyon jó a Lada Niva, csak az egy baj van vele, hogy nincsen típushibája, így bármikor elromolhat. Na, ez itt már Aktobé, hála a fennvalónak, mert úgy elálmosodtam, hogy már néztem, hogy vajon hogy lehet a Nordenen bekapcsolni a robotpilótát, de sajnos, hogy én vagyok a robotpilóta is. Jó, oké, van tempomatom, de hát azért jövegettünk, na. Nem tudom, még mielőtt bemennénk a városba, elmondom, hogy mennyi az átlagsebességünk, mert ez azért érdekes. Azt mondja, hogy 99 km/h az átlagunk, srácok. Az előbb még 100 volt, amikor néztem, tehát ugye most már visszalassultunk, de hát könyörgöm, azért ez már tempó 600 km-en keresztül. Úgyhogy na, alig várom, hogy érjünk a szállásra, fessük le ezt a 75 réteg ruhát, és nem tudom, nagyon elálmosodtam így a végére, és még mindig van szerintem 3 napunk, amíg itt átmegyünk Kazahsztánon, az a hülye határ miatt, amelyik le van zárva. Egyszerűen nincs más lehetőség. Semmi. Kell kerülni egy csomót. Na, tehát ez van. Ezt kell szeretni. Na, Attila Google-le megy, én a hírrel. Már kiderül. A kis cserkőzök. Sziasztok! Hello! Ezt meg kell küldjük, tesó! Nem ott, arra kellett tegyen balra, hogy a fordulunk nem melyik közé bele. Na, így a végére még egy kis mosás. Már mindennek mindegy igazából, hát ez úgyis úgy nézünk ki, mint az árvízkárosultak. 800 méter. Azt írja a GPS, de itt csatornázásból nem vagytok csillagos tízesek, bátyáik. De már hogy szeretnék egy kicsit melegbe, esőruha nélkül menni, azt de jó volna. De nagyon jó volna. Szerusztok! Ez az né. Hotel Nomád. És vannak motorosok is. Gyorsan adatok. Azt mondja, hogy mondom is, trip info. 629 km, 4,9-es fogyasztás, 6 óra 29 perc és 97 km/h átlagsebesség, ami volt 100 is. Na, innen már tudjátok a műsort, megyünk szállást nézni, elfoglalni, mit tudom én, aztán majd jelentkezünk. Na, csumi! A few minutes later. Hát sajnos a Nomád Hotelben nem kaptunk szállást, próbáltak értesíteni, de nem tudtak. Az a helyzet, hogy az esőzések miatt tele van a hotel, és a hölgy bentről keresett egy másikat, és most megyünk oda innen 3 kilométerre. Közben kaptunk egy kisbabát is a kezünkbe, csináltunk fotót, meg minden. Néha éri ilyen meglepetés az ember, de már megszoktuk, nem esünk pánikba ettől. Na, még mindig úton vagyunk a szállás felé, 7 perc, 3,2 kilométer, de remélem, na most már jó fele visz, mert kicsit már hosszú a nap, most már kigyújt az üzemanyaglámpa is a bitetanken. Úgyhogy most már érkezzünk meg, léci. Piros pont a Here alkalmazásának, mert itt vagyunk.
Megérkeztünk. A Google egy laza 8 kilométerre lőtte el. Az azért nem kevés. Na, hát reméljük, hogy most nagyobb sikerrel járunk, mint az előbb. 1 hour later. Testvéreim, az útban megérkeztünk a második szállásra. Hát nem éppen az, amit mi rendeltünk, foglaltunk a bookingon. Ugye azt meséltem, hogy ott ilyen overbooking volt, meg rossz idő van, és ezért nem ment el a szobánkból az, aki előttünk volt ott, és a hölgy nem tudta máshogy megoldani, felhívott telefonon vagy 3 hotelt, a 4. sikerült kapjunk szobát. A szoba méretével nincsen problémánk, egyáltalán mutatom közbe. Rendben volt egészen addig, amíg meg nem szimatoltuk ezt az ágyneműt, aztán kicseréltettük. Hát a fal az még hát le van glettelve, de még festeni kell, de ezzel sincsen semmi probléma, örülünk, hogy ezt is kaptuk. Viszont a baj az, hogy nincsen a környéken sehol semmiféle étterem, itt lent valami rendezvény lesz, úgyhogy lehet, hogy éjszaka még megküldjük. Internetünk az nem nagyon van, a hölgy adott egy wifi kódot, amivel be kell lépni, de fizetős, de még oroszul is van, de na mindegy. És lementünk ide a szomszéd benzinkúthoz, vettünk valamit, úgyhogy ez a vacsoránk ma. Nézzétek csak meg. Ez még a tegnapról egy pár virsli és valami csirke, hotdog-szerűség, ez valami káposztával töltött cucc, Attilának oda majd teszek valamit oda a lába közé, hogy ne látszódjon. És a legjobb, az otthoni, a szebeni szalámi, és ez egy ilyen bizonyos helyi krokett, ezzel fogjuk még elnyomtatni, úgyhogy na, ez van, de ne mondjátok, hogy nem mutattam meg a fürdőt, megmutatom azt is. Fürdő az amúgy rendben van, tényleg. Tisztának tűnik, csak nem szabad elővenni az UV-lámpát. Ennél sokkal szarabban aludtunk már Nyugat-Szaharába, aki követte az afrikai kalandot, azt tudhatja. Mindegy, ez van, holnap megyünk tovább, az úti célunk Aral, vagy Aralszk, ahogy itt mondják, 670 valami. Amúgy ez a szoba így állítólag reggelivel 40 euró volt, igen, olyasmi. És lehet, hogy még a másikat is elbukjuk, de Attila írt a bookingnak, hogy... Visszaigazolták, hogy Visszaigazolták? is, hogy elengedték. Na, jó, akkor az legalább az megmaradt, úgyhogy... Na, ez a helyzet, látjátok, én nem mindig a tervek szerint alakul a napunk, vagy alakul, csak nem a mi terveink szerint, úgyhogy ez van, mindegy. A magyar nézőiknek ez téli szalámi. Téli szalámi, aki nem ismerné Magyarországon a szebeni szalámit, kb. Olyan, mint a pikk körülbelül. Na, a lényeg az, hogy holnapra van megint, vagy 600, azt se tudom mennyi, de nagyon sok kilométerünk, szarabb út lesz, sokkal, mint ma, lesz talán még offroad szakasz is, és természetesen lesz eső is, nem tudják, hogy mi van itt Kazahsztánban, 2 hete esik folyamatosan az eső, néztük a radart, így forog körbe a felhő itt ahol mi vagyunk pont, és ugye azért kell ennyit jöjjünk, mert a Beinaui határ be van zárva, tehát feleslegesen, vagy hát nem feleslegesen, de nincs más választásunk, 2700 kilométert kell pluszba nyomjunk, úgyhogy ez van. Nem panaszkodás, csak helyzetjelentés. Köszi, hogy megnéztétek ezt a videót, nézzétek az előzőt, a következőt, iratkozzatok fel, lájkoljatok, mert az algoritmus nagyon szereti a lájkokat, meg a hozzászólásokat, úgyhogy hajrá mindenkinek, találkozunk holnap, sziasztok!